Az ég. Az óceánok után a légkör a legnagyobb kiterjedésű élettér ezen a bolygón. Egy hatalmas lehetőség, amely sokáig várt a meghódításra. A repüléssel elsőként próbálkozó ízeltlábúak, majd a repülőhüllők után nem sokkal megjelent egy állatcsoport, mely minden korábbi élőlénynél sikeresebben alkalmazkodott a repülő életformához. Ma ők uralják az égboltot. A földfelszíntől 6000 méteres magasságig megtalálhatók. Olyan szemszögből látják világunkat, mint senki más. Ezek a különleges élőlények, a madarak. Szárnyakat a magasba. Ja, gondolom most azt várod, rugaszkodjunk el a földtől, repüljünk, meg minden. Hát most nem fogunk. Szolgálatban vagyok, nem repkedhetek, ez van. Na, nem mintha nem vágynék én is ilyesmire. Repülni, utazni, úton lenni. De tisztában vagyok a lehetőségeimmel. Múzeumi őr vagyok. Sokszor éjszakai műszakban, sokszor 0-24-ben. Jó, tudom, mit gondolsz. Hogy az a földhöz ragadt fajta vagyok. Holt állatokat, csontvázakat, gyűjteményeket őrzök. Az a dolgom, hogy minden itt maradjon a helyén. Engem is beleértve. Na de most figyelj, ez itt a főhadiszállásom. 24 kamera, 24 szem, ami soha nem csukódik le. Minden folyosót, minden termet látok. Olyan vagyok, mint Sauron szeme. És ha azt hiszed, hogy a tekintetem megáll a múzeum 4 fala közt, hát nagyon tévedsz. Most pedig begépelek egy okos kis címet. Így, és figyelj csak! Tessék! Online webkamerák. Odakint a természetben. Élőben adnak napi 24 órában. Igen, amit itt látsz, éppen az történik odakint a vadonban. Van, amelyik fészkelő madarat mutat. Vagy egy gémtelepet a nádas közepén. Vagy egy nagy ragadozót, olyat, amit egyébként nem tudnál 100 méterre sem megközelíteni. Azelőtt volt, hogy bealudtam az unalomtól. De amióta nem 24, hanem több mint 300 webkamerát figyelek, nincs ilyen gondom. Nem tagadom, függő lettem. Ciki, nem ciki, nem bírom ki, hogy időnként ne pillancsak rájuk. Most már tényleg indulhat a kaland. A Kárpát-medence. Európa legnagyobb hegységközi medence együttese. A földtörténet évtizmilliói során a Kárpátok kiemelkedésével, az ősi hegységek süllyedésével és az egykori tengermedencék és jégkorszaki és jelenkori feltöltődésével változatos domborzatú medencevidék alakult ki. A középhegységek, a dombságok, a folyók és a szél által feltöltött síkságok és alföldek, valamint a tavak, a folyók és a lecsapolt mocsarak különlegesen sokszínű, változatos élővilágnak nyújtanak meg annyi élőhelyet. Itt található Európa legnagyobb és legnyugatibb sztyepptava. Közép-Európa leghatalmasabb kiterjedésű nádasa. A medencét átszelő folyók árterei és a fennmaradt vizes élőhelyek fontos költőterületet és pihenőhelyet jelentenek a madárvilág számára. Különleges adottságai miatt a Kárpát-medence úgy gyűjti magába a vándormadarak útvonalait, mint valami tölcsér. Egész Észak-Európából erre vezet az út a déli telelő területek felé. A különféle mikroklímájú élőhelyek sokasága miatt itt egyszerre találhatók meg a meleg és hidegkedvelő fajok, az áttelelő és vonuló madarak. Ez teszi a Kárpát-medencét egyedülálló hellyé az egész világon.
Na ki a földhöz ragadt? Itt ülök és röpködök? Tessék, böngészem a térképet. Annyi, de annyi elképesztő hely van. Ez a Kárpát-medence tényleg csodálatos. Ha nyernék a lottón, bejárnám az egészet. De nem nyertem, és ráadásul ősz van. Hideg, nyírkos, ködös idő. Tudom, mit gondolsz, hogy ilyenkor nincs itt semmi látnivaló. És ha azt mondom, hogy épp ilyenkor van a legnagyobb látnivaló, hogy ilyenkor kezdődik az egyik legnagyobb kavalkád a természetben, amit csak láthatsz ezen a környéken, ilyenkor novembertájt előszeretettel kapcsolok ide. Irány a Hortobágy. A daru valaha egész Magyarországon elterjedt faj volt. Nagy mocsorainkban előszeretettel fészkelt. Közel 100 éve azonban csak időszakos vendégek nálunk. Nagy csapatokban átvonulnak a Kárpát-medencén. Egyik kedvenc pihenőhelyük a Hortobágy. A darvak napközben a földeken táplálkoznak. Amikor leszáll az este, a darvak felkerekednek, és megindulnak a sekélyvizes éjszakázó helyek felé. A kisebb csapatok V-alakban repülnek, amivel a madarak hosszabb távon jelentős energiamegtakarítást érnek el. Naplementére a kisebb családi csapatok óriási rajokká állnak össze. Ez az úgynevezett behúzás. Magyarország egyik legnagyszerűbb természeti látványossága. Az elmúlt években látványosan nőtt a Hortobágyon időző darvak száma, október második felében, november elején többször is megközelítette a 130 000 egyedet. Csapatosan a sekély vízben áldogálva éjszakázik, így teljes biztonságban van a szárazföldi ragadozóktól. Okos madár. Éjszakára jobb biztonságos helyre húzódni. Én már csak tudom, múzeumőr vagyok. Vajon a darvakon kívül még hány faj vonul, és miért? Nincs mese, ki kell googlizni. De előbb a kötelesség. Egy pillantás a múzeumi folyosókra. Jó, úgy látom, minden rendben, sehol semmi mozgás. Na és most kigooglizzuk, mitől vannak ezek a madarak így besózva. Kutatás indul. A madárvilág folyamatos mozgásban van. Egyszerre 50 milliárd madár van úton. Vándorlási útvonalaik sarkvidéktől sarkvidékig, hegyláncokon át, sivatagokon keresztül vezetnek, behálózzák az egész bolygót. A költőterületeket és a telelőhelyeket sokszor több ezer kilométer választja el egymástól. A Földön megtalálható mintegy 10 000 madárfajból 1800 faj hosszú távolságokon vonul. A legtöbb madárfaj csapatosan vándorol. Így kisebb a ragadozók jelentette veszély, és repülés közben is sok energiát takaríthatnak meg. A vándorlás hajtóereje a táplálék, melynek eloszlása évszaktól és földrajzi helyzettől függően folyamatosan változik. Tavasszal az északi féltekén a hosszabbodó nappalok ideális körülményeket biztosítanak a fióka neveléshez. Ez az oka annak, hogy a madárvilág szünet nélkül áramlik egyik helyről a másikra. Hát ez elképesztő. 50 milliárd madár. Micsoda biomassa áramlás. Micsoda felhajtás. Lényegében csak a kaja miatt. Megmondom őszintén, ettől az egésztől én is jól megéheztem. A kajáról jut eszembe. Van egy online webkamera, amit egy etetőre irányítottak. Ott minden a kajáról szól. És ezért is szeretek oda kapcsolni, mert gyakoriak a balhék. A sasok ugyanis nem szeretik, ha valaki szemet vet a kajájukra. Na, kapcsoljuk a saskamerát. A
A rétisas egész évben előfordul Magyarországon, a hazai költőállomány 100-150 pár közt mozog. A téli madárszámlálások eredménye szerint ez a szám tél közepére akár meg is duplázódhat. Az északi tájakon költő rétisasok előszeretettel telelnek át Magyarországon. Az enyhébb időjárás és a sok vizes élőhely ideális feltételeket biztosítanak az elsősorban halakat fogyasztó nagy ragadozók számára. Az amúgy párban vagy magányosan előforduló madarak télvíz idején csapatosan is megfigyelhetők. A nagy létszámmal pedig óhatatlanul együtt járnak a kisebb-nagyobb összetűzések. A Hortobágyi Nemzeti Parkban fagyasztott halat helyeznek ki az áttelelő rétisasok számára. Remélem, sikerül eloszlatnom azt a tévhitet, hogy a madárlesnek csak jó időben van értelme. Hát igen, odakint hideg, szél, szemerkélő eső. Én meg itt ülök a fűtött szobában, és nézem az élőadást a természetből. Kemény meló ez, de valakinek ezt is meg kell csinálni. És micsoda meló lehet ezeket a kamerákat kirakni. Itt az ideje, hogy bepillantsunk végre a kulisszák mögé. Következzenek a műhelytitkok. A parlagisas védelmével foglalkozó program munkatársai webkamera kihelyezéséhez készülődnek. A fészkelőhelynek már a megközelítése sem könnyű feladat, de a nehézségek csak itt kezdődnek igazán. A parlagisas félénk, visszahúzódó életmódot folytat. Ez az oka annak, hogy a fészkelő terület mindentől távol esik. Vezetékes áram nincs, így a szakembereknek először az energia utánpótlásról kell gondoskodniuk. Helyükre kerülnek a napelemtáblák. Ezek a nagy teljesítményű szolárpanelek fogják árammal ellátni a fészek közelébe kihelyezett kamerát. Amikor ezzel megvannak, következik a kamera kihelyezése. A természetvédelmi szakemberek célja, hogy eloszlassák a parlagisasokkal kapcsolatos tévhiteket, és megismertessék a nagyközönséggel ezt a nagyszerű ragadozó madarat. Kicsit még jobbra forgass rajta! Ehhez nyújt kiváló lehetőséget az élő közvetítés. A kamera működik, az adás elindult. Ezt nevezem. Élő adás a sasfészekből. Amit most látok, az éppen most történik, tőlem több 100 kilométerre. De hogy mire nem képes a technológia? Igaz, ami igaz, nem sok minden történik, de a türelem rózsát terem. Sokszor a természet ilyen, teljes csend és nyugalom. De ez csak a látszat. Nem, még semmi. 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 Hát ez lefagyott. Újra kéne indítani. Csak nyugalom, nyugalom. Most mi van? Ledermet minden? Ennyire hideg nem lehet. Hát nem bírom tovább, átkapcsolok, bocs. A Hortobágytól nem messze, a Jásságban van kihelyezve egy másik kamera. Ott csak lesz valami akció. Figyelem, ne menjetek sehová, mert kapcsolom a sasetetőt. Na, erről van szó. Itt már van egy kis nyüzsgés. Ez itt egy télen üzemeltető. Ha valaki éjszaka kapcsolódik rá az adásra, kis szerencsével elcsípheti, ahogy a természetvédelmi szakemberek feltöltik az etetőt. Na tessék, végre hajnalodik. Az első vendégek néhány holló és egy parlagisas. És hoppá, itt egy róka. 3 húsevő egy asztalnál. Ritka pillanatok ezek. De sajnos a légy ott nem tart sokáig. A sas elkergette a rókát. Na, ez izgi volt. Leesett a hó, befagytak a tavak. Az elhullott állatokat általában a varjak és a szarkák veszik észre először. A felfordulás nem marad észrevétlen.
Először egy egerészőiv csatlakozik a lakomához. Jobban teszi, ha siet. A láthatáron felbukkant egy igazi nagy ragadozó. Egy rétisas. De a táplálékért neki is meg kell küzdenie. A rétisas jókora madár, de hiába a nagy testméret, ha a varjak létszámfölényben vannak. Az óvatos madár nem sokáig bírja a zaklatást. A téli pusztán bizony nem könnyű az élet. A parlagisasfészek továbbra is üres. Nem keseredünk el, csatornát váltunk. Na, lássuk csak a rétisasokat. Aha. Hoppá, itt már megy a kotlás. Tavaly is hamarabb belevágtak, mint a parlagisasok. Még javában tombol a tél, éjjelente mínuszok vannak. Ezek meg már a tojásokon ülnek. De hogy ezt a cudar időt hogy bírják, fogalmam sincs. Az biztos, hogy a tojó alig mozdul. Ha hideg van, nem hagyja magára a tojásokat. Kemény dolog ez az utódnevelés. Ezek a rétisasok nem lacafacáznak. Ahogy telnek a napok, úgy nőnek a fiókák. Öröm nézni, hogy cseperedik a rétisasok következő nemzedéke. Olyan cukik. De tényleg. Akkor lássuk, vajon hogy állnak a parlagisasok? Hoppá, az egyik szülőmadár. Látszik, miben töri a fejét. Ez itt bizony egy fészek foglalási kísérlet. Még javában tart a tél, amikor a parlagisasok hozzákezdenek a fészek karbantartásához. A hím és a tojó egyaránt kiveszi a részét a munkálatokból. Szorgalmasan hordják az ágakat. Egy parlagisas fészek akár évtizedekig is szolgálhat. Az építménynek tekintélyes mérete és súlya van. A téli viharokban megtépázott fészekre ráfér a karbantartás. A parlagisasok területükön több fészket is fenntartanak, és közvetlenül tojásrakás előtt döntik el, hogy abban az évben hol fognak költeni. Úgy tűnik, a parlagisasok következő generációja ezen a fán fogja meglátni a napvilágot. Hosszabbodnak a nappalok, melegszik az idő. A vetési varjak fészek telepein is felpesdül az élet. Ez itt egyike az utolsó nagy varjú kolóniáknak. Az elmúlt évtizedekben túlzásba vitt gyérítés drasztikusan megritkította a vetési varjak számát. Ez azért jelent komoly problémát, mert a varjúfészek a fiókák kirepülése után újabb madárfajok egész sorának szolgál otthonként. Az albérlők közé tartozik például a kékvércse, ami késő tavasszal érkezik csak Magyarországra, és saját fészket építeni nem tud. Ha a vetési varjak megritkulnak, az óhatatlanul több más faj ritkulásához vagy eltűnéséhez vezethet. Lassan, de biztosan kitavaszodik a Kárpátokban is. A fenyők árnyékában még tartják magukat az utolsó hófoltok, amikor a siketfajdoknál beköszönt a dürgés ideje. A siketfajd régebben Európa minden nagyobb erdőségében előfordult. Dürgési időben a kakasok zöldes mellfoltjukkal és tollszakállukkal igyekeznek elriasztani riválisaikat. A küzdelem győztese tánccal, látványos pózokkal és hanggal udvarol a tojónak. Egy jól sikerült költésből akár 10-12 fióka is kikelhet. Időközben mindenütt beköszöntött a költési időszak. A síkvidéki erdőfoltok madárdaltól hangosak. A kiskunságban egy megtermett nyárfa odvában szalagóta költ. A hím folyamatosan szállítja a táplálékot. Eleinte csak kotlópárját kellett ellátnia, de mostantól több dolga lesz. Kikeltek a fiókák. Na, ezt már szeretem. Tavasszal felpörögnek az események. Végre itt a szezon. Egyre hosszabbak a nappalok, vagyis egyre hosszabbak az etetési műszakok.
Órákig elnézegetem, ahogy a szülők etetnek. Etetnek, és csak etetnek, de megállás nélkül. Illetve nem mindenki etet. Van, aki még kotlik. A múzeumi kötelezettségeim engedik, márpedig legtöbbször engedik, szeretek lépést tartani a fejleményekkel. Figyelj, én a 24 múzeumi biztonsági kamerán edződtem. Simán nyomon követhetek egyszerre 9 költést is. Nem akarok lemaradni a legszebb pillanatokról. Itt van például az ugartyúk. Elképzelni sem tudok szebb madarat nála. Ő a nagy kedvencem. És hogy beleolvad a környezetébe. És aztán ez a kiskunsági nagygoda. És ez a csinos sipkás kis bíbic a fehér tó mellől. Ezekben a madarakban az a közös, hogy mindannyian a földön fészkelnek. Fészket nem igen raknak, legfeljebb kicsit megkapirgálják a homokot. De a puszta földön fészkelni veszedelmes vállalkozás. Hát van miért izgulni. Mondom, hogy izgalmasabb, mint egy valóságshow. Ha valami kisebb fenyegetés jön, megpróbálják hangos szóval elriasztani. Ha viszont komolynak tűnik a veszély, inkább beleolvadnak a pusztába. Lelapulnak, megbújnak. De van más stratégia is a fészkelésre. A nemzeti parkok és védett területek nélkül a parlagisasnak sem lenne esélye a fennmaradásra. A meleg tavasz és a bő táplálék miatt a sasfiókák gyorsan felcseperedtek, már a szárnyaikat próbálgatják. Pár nap és kirepülnek. A gyűrűzéshez a sasfiókának elég nagynak és erősnek kell lennie, de fontos, hogy még meg tudják fogni. A természetvédelmi szakemberek elérkezettnek látják az időt a beavatkozásra. De erre a fiatal sasra a szokásos gyűrűn kívül egy műholdas jeladó is kerül. Az apró készülék nem zavarja az állatot a mozgásban, viszont sok értékes adatot szolgáltat a sasok viselkedéséről. Nem csak te hökkensz meg a jeladótól, ne aggódj. Eleinte én is fennakadtam rajta. Most minek rakni ilyet a madárra, nem elég a gyűrű? Hát nem. Nekem elhiheted. Jeladó nélkül egy csomó dologról lemaradnánk. A gyűrűknek csak egy tört része kerül meg. Most viszont elég egy pár klikk, és tudom, hol jár. Pontosabban, hogy merre repked. Ilyenek vagyunk mi, madarasok. A fiatal parlagisas első repüléséhez készülődik. Élete során sok veszélyhelyzettel kell majd szembenéznie. A Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület nyilvántartása szerint az ezredforduló óta közel 200 sas esett lelövés, fészekpusztítás vagy mérgezés áldozatául. A sasok életük során nagy területeket járnak be. Hogy pontosan mekkorát, ennek kiderítésében nyújtanak segítséget a GPS-szel ellátott műholdas jeladók. A begyűjtött adatokból sok minden kiderül. Tudjuk például, hogy a megjelölt parlagisasok életük kezdeti, vagyis legsérülékenyebb szakaszában idejüknek kevesebb, mint a felét töltik a védelmet nyújtó Natura 2000-es területeken. Ez a természetvédelmi szakembereken kívül nagy felelősséget ró a gazdálkodókra és a vadászokra is. Ha ők nem segítenek, ezek a csodálatos élőlények biztos pusztulásra vannak ítélve. Magyarország madárvilágából bámulatosan sokat sikerült megőriznünk. De nem csak madártani értelemben példamutató, amit a természetvédők az elmúlt évtizedekben véghez vittek itt. Csak úgy maradhat fenn ez a sokféleség, ha időről időre egy kicsit elrugaszkodunk a földtől. Ha fentről nézzük a dolgokat, ekkor tárulnak fel előttünk a fontos összefüggések. Madártávlatból valahogy az egész világ másképp